középkori és koraújkori Alföld Tisza-menti városai közül kiemelkedő fontossággal bírt Szolnok mezővárosa, mivel fontos víziutak találkozásánál épült fel. Szolnokot 1552. szeptember 4-én foglalta el Hadim Ali budai pasa és Kara Ahmed pasa másodvezír egyesített serege. Ugyanakkor az oszmánok nem légüres térbe érkeztek, hanem a koraújkori utcahálózat, épületállomány, valamint egy vadonatúj palánkvár birtokába jutottak. Ismert, hogy Szolnok középkori vára a jelenlegi megyeszékhely magjában található. Az elmúlt évszázadok során azonban a teljesen elpusztult erősség utolsó nyomait az 1879-es Nagy-Tiszai árvíz mosta el. A szórványosan rendelkezésre álló írott kútfők mellett 16.-17. századi látképek segítettek a város korabeli rekonstrukciójának elkészítéséhez. Georg Hofnagel vedutája, Wilhelm Dillich könyvének metszete, a stockholmi királyi hadilevéltár ábrázolása, illetőleg más 17.-18. századi hadmérnöki rajzok, továbbá modern felmérések és régészeti kutatások adatai nyújtottak támpontokat. Szolnokot 1550. szeptember 14-én megszállta Habsburg Ferdinánd királyi hadvezetése hozzávetőleg 10 000 emberrel. Elsőként a várárok kiásását kezdték meg. Egyszerre 500-600 ember dolgozott folyamatosan, egész vármegyék parassága. Rajtuk kívül a királyi haderő cseh, morva, spanyol alakulatai, továbbá német ácsok, Egerből pedig itáliai kőfaragók működtek közre. Az ágyúkat csehpattantyúsok telepítették, és ők gondoskodtak a szertár építéséről, ahol a lőport és az ágyúgolyókat tárolták. Hihetetlen, hogy szinte a török orra előtt építették fel az új erősséget. Szolnok első rendszeres leírását Evlia Cselebi adta, aki 1665-ben töltött itt 3 napot. Szerinte a négyszög alakú várkapui közül a nyugati volt a hangsúlyosabb, ahogy a nagykapu elnevezésből is kitűnik. A keleti kisebb kapunak pedig Egri volt a neve. Ezeken kívül még a vár kikötői kapujáról történt említés, melyre a török kort követően a vízikapu elnevezés vált kizárólagossá. A védművek palánkszerkezetűek voltak. Az oszmánoktól történt 1685-ös visszafoglalás után Péter Ernst Mercy altábornagy Pest megye községeitől kéri a vár javításához 2000 darab karónak való fa beszolgáltatását. 3 ölnyire való, 1 ember vastagságnyi palánknak való karófákat szolgáltassatok ide Szolnok várába. A 3 öl hosszúságú karók nagyjából 5,6 métert tettek ki, amiket azonban egy cölöpárokba állítottak. Analógiák alapján ezt körülbelül 1,5 méter mélyre áshatták, melybe a 25-30 cm átmérőjű karókat egymástól 20-30 cm távolságra helyezték. Ezek alapján a szolnoki vár palánkfalai és bástyái körülbelül 4,5 méter magasak lehettek. A szolnoki palánkvár felépítéséhez egy egész erdő esett áldozatul. A városról Evlia röviden az alábbit jegyzi meg. És a vár nyugati oldalán a hídon túl a város elnyújtott négyszögformájú szépséges város. Északi részén és nyugati oldalán mély árka van, melyben a Zagyva folyik. Az 1552-es ostromot megelőzően a külső városfal biztosan nem készülhetett még el teljesen, hiszen a vár keresztény védői meg sem kísérelték megvédését, hanem visszahúzottak a várba. A főtéren állt a város legfontosabb épülete, egy késő középkori támpilléres gótikus stílusban épített templom. Kövei azonban rövidesen az új kiépülő Szandzsák székhely oszmán épületeibe kerültek, mivel 1552. szeptember 4-én éjszaka a várvédői elmenekültek, sorsára hagyva a várat, és ezzel kaput nyitva az ellenségnek a Magyar Királyság szíve felé.